büntetést egyébként este a kommunik mindig szerepel benne, hogy melyik csapat mennyire büntették. Hopp, egy bukás, egy kutyában. Na és megint Az T-mobilos, és megint T-mobilos. Keresztül ment a kutyus. És el is törött a kerék azonnal. Igen. Burkhardt? Hihetetlen. Burkhardt, igen, Markus Burkhardt. Addig mondták az előző napon, hogy Burkhardt bukott, szegény kutya, hát Istenem. Szegény nem Burkhardt. Igen, szegény Burkhardt és szegény kutya, hát szóval mind a szegény kettő, kutya hát. meg nem tudta, hogy mi van. Hát nem a kutya hibája, nem a kutya hibája, persze. gazda hibája. Gazdája. Azt kell ott Oda néz. deresse. Hogy Hát eltörik megy. a kerék? Figyeld! Pak! És már törik is. Szegény kutyus is, persze, hát őt is sajnálom, de Burkhardt. Szerencsésen látod, azonnal letette a kezét. Szegény kutyuson meg is ütötte. Gazdi? Az nem a Gazdi egyébként. Az nem a Gazdi, az nem a Gazdi.